Kunyaksziakat ne felejtsük, jó? Jó. Köszönöm. Zabot kapnak meg, ez a Osztofek Sevinál a szokásos nekik. Jó volt, nagyon. Ügyik voltatok. Tempó is tökéletes, szépen is mentek. Jó van, Bany. Gondolkodott itt a táblánál? Nem nagyon? Talán nem. Nem. Jó. Milyen napja van? Jó, hát azért Nem osztotta a csiroki. tavaly azért killottunk vele. Akár télin is, meg nem tudom. Kapnak zabocska, Sevinál, Osztoflex, csókolom. Még egy kör, az nagy kör, hazagúrni enged. Lószállító vagy itt van, vagy mindjárt itt lesz. Micsoda? Ja, hallom. Nem baj, megy a fűzból legalább. Na jó.